Namaste Saraswati Nirvishesha Hare Rama Hare Rama Rama Rama. Hiszem, hogy még sok bakta fog bejönni, meg legalábbis szeretne, majd fogok képet felhívni, hogy gyertek bejön, és akkor hadd jöjjenek a többet is. Köszönöm szépen. Today is a very auspicious day for all of you. A mindannyiatok számára egy nagyon kedvező nap van. And all of you are in Ünnepi hangulatban vagytok látom. I feel very fortunate to be here to celebrate this occasion with you. Nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy itt lehetek veletek együtt ünnepelni. Although I lament that Shiva Maharaj is not here to celebrate as well. A belőle sajnálom, hogy Shiva Maharaj nincs itt, hogy ő is velünk ünnepeljen. But all of you have must be able to recognize and appreciate the great importance of the appearance of Nitai Vijaya-Gauranga in your lives. Mindannyian biztos, hogy tudjátok értékelni a jelentőségét annak, hogy Sri Dayal Nitai Vijaya-Gauranga megjelent az életetekben. And that is the event which we are celebrating today. Ezt az eseményt ünnepeljük ma. What year were they installed? 93. 92-ben kicsiket, 93 the small ones and 94 the big ones. 94. And when I was here for the festival, it's when they were moved into this temple. That was in 2006. Yes? Yes. Okay. Itt voltam azon a fesztiválon, amikor ebbe a templomba állítottuk be őket 2006-ban. Itt voltam azon az eseményen. So, I was going to chant some bhajans today and speak a little bit about that. Akartam énekelni egy kicsit, bhajant, és kicsit beszélni ezekről a dalokról. I was remembering how when Srila Prabhupada came to Atlanta in 1975, Emlékszem, hogy amikor 1975-ben Srila Prabhupada eljött Atlantába, Prabhupada came at the time when Nitai were installed there in Atlanta. Prabhupada akkor jött, amikor Nitai elavattuk Atlantában. I wasn't there, but I was, of course, in America, and everything that Prabhupada did in America, as soon as he did it, it was reverberated everywhere. Practically minutes afterwards, everyone would get on the phone. Nem voltam ott pont akkor, de Amerikában voltam, és akkoriban az volt, hogy bármit is csinált Prabhupada, perceken belül mindenki tudott róla, a telefonon mindenki hallotta. And Srila Prabhupada had arrived from Miami to Atlanta. Miamiból érkezett Prabhupada Atlantába. And oftentimes when he would arrive, he would really come into the temple room and sit down and give an arrival address. És gyakran úgy volt, hogy amikor Srila Prabhupada beérkezett valahova, akkor rögtön bement a templomszobába, és egy érkezési leckét tartott. So
Prabhupada sat down on the Vyasa-san and told the devotees that I had been traveling. I had come from Mexico, from Caracas to Miami, and now I had come here to Atlanta. Prabhupada leült és mondta, hogy most Mexikóból, Caracasból jöttem Miami keresztül, ide Atlantába. And then Prabhupada said, I can see that this temple is the best. És aztán azt mondta Prabhupada, hogy látom, hogy ez a legjobb templom. Of course, it was a huge giant article of devotees sweated with ecstasy. Persze a bakták végül kiáltoztak, hogy Jai nagy volt, teljes extázikon voltak. But Prabhupada visited many best temples. Prabhupada sok legjobb templomot látogatott meg. He had a way of arousing the enthusiasm of devotees in different places he would go to by saying, this temple is the best. Nagyon jól tudta a baktákat lelkesíteni azzal, hogy megérkezett valóba, és azt mondta, hogy ez a legjobb templom. And then, of course, the devotees would reflect afterwards and say, wait a minute, Prabhupada said our temple is the best. How's your temple the best? Persze aztán bakták beszélgettek utána, hogy várjunk csak, hogy lehet, hogy a ti templomotok a legjobb. Nekünk azt mondta Prabhupada, hogy a mi templomunk a legjobb. And the devotees began to realize that Prabhupada would say this from time to time. Not everywhere, definitely not everywhere. És aztán rájöttek a bakták, hogy ezért ezt Prabhupada időről időre mondja, nem mindenhol. But when he arrived in Atlanta, he was very, very inspired because of the enthusiasm reception that we had to Kirtan. A lot of devotees had come from around the country to receive him. Amikor Atlantába érkezett, kétségtelenül nagyon lelkesítő volt a számára, sok lelkes bakta és különböző helyekről is odajöttek bakták, hogy fogadják őt. And then Prabhupada turned to the deities and said, Parama Karuna Pavadhuijanada, Lord Chaitanya, Lord Nityananda, we are the most merciful incarnations. Aztán Prabhupada Murtikhoz fordult, és azt mondta, hogy az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda a legkegyesebb inkarnáció. He said they have come to this world simply to reclaim all the fallen souls. Azt mondta, hogy azért jöttek ebbe a világba, hogy az elesett lelkeket megmentsék. He said, of course, Krishna is also very merciful. Mondta, hogy persze Krishna is nagyon kegyes. And when he comes also, he displays his merciful pastimes. És amikor eljön, akkor megnyilvánítja kegyes kezdeményeit. He said, but when Krishna came, he said, first you must abandon all varieties of religion and surrender to me. De amikor Krishna jött, azt mondta, hogy hagyd fel a vallás minden változatával, és hódolj meg egyedül én előttem. He said, but then Lord Chaitanya, he is even more merciful than Krishna. Azt mondta, hogy az Úr Chaitanya még kegyesebb, mint Krishna. Because he took away this condition and simply said, here, simply take it. Mert nem szabott ilyen feltételt, azt mondta, hogy csak vegyétek el. So then he said, therefore please simply take this mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda and become happy. És akkor mondta, hogy csak fogadjátok el az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda kegyét, és legyetek boldogok. And then Prabhupada broke down crying. És akkor Prabhupada sírva fakadt. He couldn't speak anymore. Nem tudott beszélni tovább. The devotees were sitting there waiting for something more to come. A bakták várták, hogy még mit fog mondani. And tears were flowing from his eyes. Folytak Prabhupada szeméből a könnyek. And he couldn't continue, and the devotees just began kirtan, and then Prabhupada indicated, let me go to my room. És akkor Prabhupada nem tudta folytatni, a bakták elkezdtek kirtanazni, és akkor Prabhupada mondta, hogy hadd megyek most a szobámba. And that was his whole arrival address. Ennyi volt az érkezési lecke. 2 minutes. 2 perc. But in those 2 minutes, the devotees were transported to a realm that was beyond their imagination. De ez a 2 perc egy olyan régióra emelte a baktákat, ami felülmúlta a képzeletüket. Because they could see how deep Srila Prabhupada was in his absorption in the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Látták, hogy Srila Prabhupada milyen mélyen elmerült az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda kegyében. And therefore, being so deep in absorption in their mercy, he was bestowing his mercy on them. És mert olyan mélyen elmerült ebben a kegyben, ő is adta ezt a kegyet nekik. And the devotees realized that they also had to learn to appreciate the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. És akkor a bakták rájöttek, hogy nekik is meg kell tanulniuk értékelni az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda kegyét. Following in the footsteps of Srila Prabhupada. Srila Prabhupada lábnyomait követve.
that evening, Srila Prabhupada returned to the temple room and sat on the vyasa. Este Prabhupada visszament a templomszobába, felült a vyasa. And Prabhupada asked the devotees to give him a mridanga. És kérte a baktákat, hogy adjanak neki egy mridangát. First mridanga the devotee had to Prabhupada played it. It was dead. És az egyik mridanga, amit először adtak Prabhupada, Prabhupada elkezdett rajta játszani, de ilyen halott volt. Prabhupada didn't accept. Prabhupada nem fogadta el. The devotees handed him another mridanga. Adtak neki a bakták egy másik mridangát. Prabhupada nem tetszett. Didn't accept. Nem fogadta el. So there was one devotee sitting in the temple room. He had his own mridanga. Prabhupada said, Volt egy bakta, aki ott ült a templomszobában, és volt egy saját mirangája, és akkor Prabhupada intett neki, hogy adja oda. Prabhupada took the mridanga and Prabhupada elvette ezt a mirangát, és akkor ugye nagyon elégedett volt. and he taught the devotees the bhajan. És tanított a baktáknak egy bhajant. Devotees had never chanted this bhajan before. Prabhupada taught them how to chant Paramakuruna. Ez egy olyan bhajan volt, amit még sosem hallottak a bakták, és akkor Prabhupada megtanította nekik a Paramakurunában. Few devotees knew the words, but at that time most of the devotees did not know. Néhány bakta már ismerte a szavakat, de a legtöbben nem. So following in the footsteps of Srila Prabhupada, I was thinking that we could chant this bhajan Paramakuruna today. Srila Prabhupada lábnyomait követve azt gondoltam, hogy mi is elénekelhetjük ezt a bhajant. Prabhupada very meticulously taught the devotees how to chant it and to follow along. Nagyon precízen tanította a baktáknak, hogy hogyan énekeljük. But before I chant Paramakuruna, I wanted to chant one other bhajan. De a Paramakuruna eléneklése előtt el akartam énekelni egy másik bhajant. And that is Dayal Nitai Chaitanya. Ez a Dayal Nitai Chaitanya. Particularly like this bhajan, especially because of the way it ends. Nagyon szeretem ezt a bhajant, kifejezetten amiatt, ahogy befejeződik. Eshe Vrindavani Radhe Shami Pavidarasham Gora Kripa Harihe. Which means that at the end of life you will obtain the beautiful vision of Radha and Sham in Vrindavan. Ez azt jelenti, hogy az életed végén meg fogod látni Radha és Shyam gyönyörű formáját Vrindavanban. But only if the mercy of Lord Gaura is first received. De csak akkor, hogyha először megkapod az Úr Góra kegyét. So this is a very appropriate bhajan I thought we could also chant. Azt gondoltam, hogy ez egy nagyon ideillő bhajan, amit szintén elénekelnek. That if one wants to obtain the beautiful vision of Radha and Shyam in Vrindavan, then they have to first get the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Hát, hogyha valaki meg akarja látni Radha és Shyam gyönyörű formáját Vrindavanban, akkor először meg kell kapnia az Úr Chaitanya kegyét. Just as Narottam Das Thakur explains in Gauranga Bolite Habe, Akabe Nitachan Karuna Habe, Samsara Vasana Murakapi Kucha Habe. He says that when will the day come when I will receive Lord Nityananda's mercy? Ahogy Narottam Das Thakur is imádkozik, mikor jön el az a nap, amikor megkapom az Úr Nityananda kegyét. Upon having received it, then I will become free from all material desires. Elnyerve azt, meg fogok szabadulni minden anyagi vágytól. And then the next verse, Narottam Das Thakur says that when will my mind become peaceful and happy, and I'll become free from all material desires. És a következő verszakban azt mondja, hogy mikor leszek békés és boldog és mentes minden anyagi vágytól. Because only then will I be able to meditate upon Radha and Shyam and God. Mert csak akkor fogok tudni meditálni Radha és Shyamon Vrindavanban. So Lord Chaitanya and Lord Nityananda work very nicely together. Az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda nagyon szépen dolgoznak együtt. They are two lords, Paramakuruna Bahudurija, who have come to introduce a very simple and sublime process for cleaning the heart. Két úr, aki egy nagyon egyszerű és magasztos folyamatot vezetett, hogy megtisztítsuk a szívünket. And if one obtains their mercy, then
Lord Nityananda, he personally qualifies one by cleaning the heart, and therefore he makes his recommendations. Aki elnyeri a kegyüket, annak az Úr Nityananda személyesen megtisztítja a szívét és ajánlatot tesz. Actually, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur explains. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur magyarázza. He said that Lord Nityananda is the first spiritual master. Azt mondja, hogy az Úr Nityananda az első lelki tanítómester. He is the original spiritual master who takes responsibility for cleaning the hearts of the disciples. Ő az eredeti lelki tanítómester, aki felelősséget vállal arra, hogy megtisztítsa a tanítvány szívét. And when one has received the mercy of Lord Nityananda, his heart becomes clean, free from material desires for sense gratification. Ha valaki elnyeri az Úr Nityananda kegyét, akkor a szíved mentes lesz az érzéki elégítésre való vágytól. Then it is Lord Nityananda who makes his recommendations to Srimati Radharani, who is also Guru of the inner circle. És akkor az Úr Nityananda ajánlja ezt a baktát Srimati Radharaninak, aki a belső körnek a gurúja. And then when Lord Nityananda makes the recommendation to the Guru of the inner circle, then the devotee can enter into the dancing party of Radha and Shyam. És amikor az Úr Nityananda ajánlja a baktát a belső kör gurújának, akkor a bakta Rád és Jám ketteléseiben beléphet. So first one must receive the mercy of Lord Nityananda, who is the original spiritual master. Először meg kell kapnunk az Úr Nityananda kegyét, aki az eredeti lelki tanítómester. And then one can achieve the mercy of Lord Chaitanya. És akkor elérhetjük az Úr Chaitanya kegyét. And yata yata gora padara vinde, to the degree that one renders service to Lord Chaitanya, to that degree one becomes qualified to enter into the pastime to Radha and Shyam. Amilyen mértékben szolgáljuk az Úr Chaitanyát, olyan mértékben válunk képesítették arra, hogy szolgáljuk Rád és Jámot. So this is a very wonderful bhajan about the mercy of Lord Nityananda and Lord Chaitanya. Ez egy nagyon gyönyörű bhajan az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda kegyéről. So just as Prabhupada taught the devotees how to chant Karma Purna, I'm going to make an attempt to help you in chanting this very nice bhajan, and then we can chant Karma Purna too. Ahogy Prabhupada is tanította a baktáknak, hogy kell énekelni ezt a nagyon szép bhajant, én is megpróbálom elmondani nektek, és akkor el tudjuk együtt énekelni. First we'll read the translation. Először elolvasjuk a fordítást. Chanting the holy names, Doyo Nitai Chaitanya, all my mind dances, all my mind dances, all my mind dances. A Doyo Nitai Chaitanya szent neveket énekelve, ó táncol az elmém, ó táncol az elmém, ó táncol az elmém. Oh, such a merciful personality as Nityananda Prabhu is not to be found anywhere. Ó, olyan kegyes személyiséget, amilyen az Úr Nityananda nem található sehol. He suffers a beating from Jagai and Madhai and still gives them love of God. Elszenvedi Jagai és Madhai ütéseit, és még mindig az Isten szeretetet adja nekik. Oh, when your offenses are vanquished, you will obtain the treasure of love of God. Ó, amikor megszűnnek a sértéseid, eléred az Isten szeretet kincsét. But in these names of Chaitanya and Nitai, there is no consideration of offenses. De Chaitanya és Nitai nevei esetében szóba se jönnek a sértések. Once you have a taste for the holy name of Krishna, bondage to this world will come to an end. Amint ízt tapasztalsz Krishna szent nevéhez, a világhoz való kötöttséged véget ér. Oh, when there is attachment to the holy name of Krishna, then very easily the life of a living being becomes successful. Ó, amikor ragaszkodsz Krishna szent nevéhez, az élőlény élete nagyon könnyen sikeressé válik. But oh, without affection for Krishna, life is simply useless. Ó, de a Krishna iránti szeretet nélkül az élet csupán haszontalan. At the end of life, you will obtain the beautiful vision of Radha and Shyam in Vrindavan if the mercy of Lord Gaura is received. Az életed végén megláthatod Radha és Shyam gyönyörű formáját Vrindavanban, ha elnyered az Úr Gaura kegyét. So, I tried teaching this bhajan once before here, I think it was a few years ago in Gopalina. Azt hiszem, hogy néhány évvel ezelőtt Gorpurimon már próbáltam megtanítani ezt a dalt. It's a little tricky because it doesn't follow a normal course
that most bhajans do. You just read one word after the next. Egy kicsit cseles, meg nem úgy működik, mint általában a bhajanok, hogy az egyik szót a másik után kell olvasni. So please look at the sheets first and listen as I just alone will chant the different lines of this bhajan. Kérlek, nézzétek a lapot, amíg én egyedül most végig énekelem a dalt. And then you'll get a little sense, hopefully, of how it is Akkor chanted. remélem, hogy meg fogjátok érteni, hogy hogy működik. Actually, the first two lines are easy. They're normal. Az első két sor az könnyű, ez megszokott. So I won't even do them because I'm just teaching right now. Úgyhogy ezt nem fogom most énekelni, csak a többit. So look at the under number 2. A kettes alatt nézzétek. Don't repeat, just listen. Ne ismételjétek, csak hallgassátok. Doyal tonai hey, doyal tonai hey, pakiye demodeye, doyal tonai hey, pakiye demodeye, doyal tonai hey. You see how it went? Látjátok, hogy hogy megy? It's the only line that goes like that. Ez az egyetlen sor, ami így megy. The other lines follow a similar pattern, but I'll show you. A következő sorokban egyszerű mintát követik, de megmutatom. Look at the third line under number 2. Nézzétek a kettesben a harmadik sort. And watch while I sing. Kérjetek. Vicharatonai hey, vicharatonai hey, charatonai hey, charatonai hey. Oh nameya ponada, vicharatonai hey. Oh nameya ponada, vicharatonai hey. See? And the third line, the third verse also goes like that. Anurag tohabehe, Anurag tohabehe, Krishna nami Anurag tohabehe. És akkor ez a sor is így működik. Then the third line also goes Jivanto michehe. És a harmadik sor is így megy. Then it goes Krishna rati vina Jivanto michehe. És aztán ez. So see if you can follow. Let's see what happens. Nézzük, hogy tudjátok-e követni. It's not so hard. Nem When olyan the nehéz. devotees follow it and chant it really enthusiastically, it's a pleasant prayer time. Amikor a bakták tudják követni, és lelkesen éneklik, akkor ez egy nagyon örömteli kirtán.
Hare
now I'm going to chant Parama Karuna, Most elénekelem a Parama Karunát, which is the other bhajan on the sheet. We'll read the translation. másik bhajan, a napon elolvassuk a fordítást, And then Srila Prabhupada has given a commentary on this bhajan. és Srila Prabhupád magyarázatot is fűzött ehhez a bhajanhoz. And we'll read from the commentary and speak a little bit about Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Olvasni fogunk a magyarázatról, és beszélünk egy kicsit az Úr Chaitanyáról és az Úr Nityanandáról. So first the translation. Először a fordítás. The two lords, Nitai Vijaya-Gauranga, are very merciful. A két úr Nitai Vijaya-Gauranga nagyon kegyesek. They are the essence of all incarnations. Ők mint egy inkarnáció lényege. The specific significance of these incarnations is that they introduced a process of chanting and dancing that is simply joyful. A jelentőség ennek a két inkarnációnak az, hogy bevezettek egy olyan folyamatot, ami nagyon örömteli, az éneklés és táncolás folyamatát. My dear brother, Kedves testvérem, I request that you just worship Lord Chaitanya and Nityananda with firm conviction and faith. kérlek, hogy erős meggyőződéssel és hittel imád az Úr Chaitanyát és az Úr Nityanandát. If one wants to be Krishna conscious by this process, one has to give up his engagement in sense gratification. Aki Krishna tudatossá akar válni a folyamat által, annak fel kell adni az érzékkielégítést. One simply has to chant Hare Krishna, Hare Hare without any motive. Csak motiváció nélkül énekelnie kell ezeket a neveket. My dear brother, just try and examine this. Kedves testvérem, próbáld meg megvizsgálni ezt. Within the three worlds, there is no one like Lord Chaitanya or Lord Nityananda. A három világban senki sem olyan, mint az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda. Their merciful qualities are so great that upon hearing them, even birds and beasts cry and stones melt. A kegyes tulajdonságaik annyira csodálatosak, hogy azokat hallva, még a madarak és a vadállatok is Birds what? Cry. sírva fakadnak, és a kő megolvad. And stones melt. Oh, you don't have it? Oh, sorry. Oh, just read it. But Lord Chandas regrets that I am entrapped by sense gratification. De Lord Chandas kesereg, hogy engem csapdába ejtett az érzékkielégítés. Since I have no attraction for the lotus feet of Lord Chaitanya and Lord Nityananda, Mivel nem vonzódom az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda lótuszlábához, then Yamaraj, the superintendent of death, Yamaraj, a halál felügyelője, is punishing me by not allowing me to be attracted to this movement. megbüntet azáltal, hogy nem engedi, hogy vonzódjak ehhez a mozgalomhoz. Okay. So we'll chant this. And I'm going to chant a different melody. Elénekeljük ezt, és most egy másik dallamot fogok énekelni. Because I found that devotees find it easy to chant. Mert úgy találtam, hogy ez könnyebb a baktáknak. It's a melody that was Niranjana Swami taught. Egy olyan dallam, amit Niranjana tanított. He used to play this melody on when he would go out to Harinam and with Radha Damodar. Mikor Harinámra szokott menni Radha Damodarral, akkor szokta ezt énekelni. And although I didn't learn it directly from him, I learned it from one other devotee who learned it from him. De nem közvetlenül tőle tanultam, hanem egy baktától tőle tanultam.
Hare
Actually, this bhajan and kirtan is also connected to the installation of Gauranga Nitai for me. Ez a bhajan és kirtan nekem is kapcsolódik a Gauranga Nitai beavatásához. In 1976, Holiness Tamal Krishna Maharaj installed Gauranga Nitai deities in Boston. 1976-ban őszentsége Tamal Krishna Maharaj Bostonban avatott be Gauranga Nitai multikat. And it was a very big celebration for the installation of these deities. Hatalmas ünnepség volt a multik beavatásakor. These deities came actually from a lot of deities that the Radha Damodar bus body had brought to America from India. Ezek a multik, azok közül a multik közül valók voltak, akiket a Radha Damodar busz csoport hozott Amerikába, nagyon sok multik közül. There had been a big installation in Chicago of all these Gauranga Nitai deities for all the buses on Radha Damodar. Volt egy nagy avatás Chicagóban, az összes Gauranga Nitai multit beavatták, hogy az összes buszba jusson. And then after that big ceremony in Chicago, then Tamal Krishna Maharaj, I think, shortly afterwards, he came to Boston and did the installation of the Gauranga Nitai deities that we had for the Boston temple. És a nagy chicagói fesztivál után jött Tamal Krishna Maharaj Bostonba, és ott tartotta ezt a beavatást a bostoni templomban. And he asked me to lead the kirtan during the installation ceremony. És megkérte, hogy a beavatási szertartás során vezessem a kirtant. And then he came over and told me, "Do you know this melody?" És akkor odajött hozzám, és mondta, hogy ismered ezt a dallamot? And he started singing the melody. És elkezdte énekelni a I dallamot. said, "Oh, that's the melody that Niranjana Swami plays, right?" Szóval mondtam, hogy ugye ez az a dallam, amit Niranjana Swami énekel. I said, "Yes, I learned that with Parama Karuna and the harmonium when I started playing the melody." Mondtam, hogy ezt megtanultam a Paramakarunától, és elkezdtem játszani a dallamot. So I played it for him. He said, "Yes, that's the melody." Akkor játszottam neki, és mondta, hogy igen, ez a dallam. And then he took his finger and he looked at me and he said, "Don't stop playing that." És akkor így a mutatójával így nagyon hevesen mondta nekem, hogy ne hagyd abba ezt a dallamot énekelni. So during the whole installation of Sri Gauranga Nitai, you know, I was chanting that melody under strict orders. És akkor az egész beavatási ünnep alatt ezt a dallamot énekeltem a nagyon szigorú utasítás szerint. And those days when you got strict orders from Tamal Krishna Maharaj, you accepted them. És azokban az időkben, hogyha valaki ilyen szigorú utasítást kapott Tamal Krishna Maharajtól, akkor elfogadta. So it's actually a melody that was chanted in the very, very early days. Ez egy olyan dallam, amit nagyon korai időben énekeltek a 60-as években. And somehow it had gotten lost. Aztán valahogy elveszett. Chanted, but Tamal Krishna Maharaj was very, very much attached to that melody. Bakták nem nagyon énekelték, de Tamal Krishna Maharaj nagyon ragaszkodott ehhez a dallamhoz. And so there's another connection with the installation of Gauranga Nitai for me. Úgyhogy számomra ez kapcsolódik a Gauranga Nitai beavatáshoz. So as we said that we're going to read from and speak about commentary that Srila Prabhupada gave on this bhajan. Ahogy említettem, fogok beszélni ennek a bhajannak a fordításáról és a magyarázatról, amit Srila Prabhupada fűzött hozzá. And I have the translation. I think. Yes. Good. So this is a song by Lochandas Thakur. Ezt a dalt Lochandas Thakur írta. Pahu means Lord and Dui Jana means two. Pahu azt jelenti, hogy úr, a Dui Jana pedig azt jelenti, hogy kettő. Lochandas Thakur declares that the two lords, Nitai Gaur Chandra, Lord Nitai and Lord Chaitanya,
a very merciful Paramakuruna. Úr Csandrász úr kijelenti, hogy a két úr, Nitai Vijaya-Gauranga, az úr Nitai és az úr Chaitanya nagyon kegyesek, Paramakuruna. Sava avatara sarva shiromani. Avatar means incarnation and Sava means all. Avatár inkarnációt jelent, a szava pedig azt jelenti, hogy mind. They are the essence of all incarnations. Ők minden inkarnáció lényege. The specific significance of these incarnations is that prosecuting their way of self-realization is simply joyful, Kevala Ananda Kanda, for the introduced chanting and dancing. Ezeknek az inkarnációknak a sajátos jelentősége az, hogy ők az önmegvalósítás útján vezették be, ami nagyon tehát egyszerűen örömteli, Kevala Ananda Kanda, és bevezették az éneklést és a táncot. There are many incarnations like Lord Ram and even Krishna, Putat Bhagavad Gita, which requires knowledge and understanding. Sok inkarnáció létezik, mint az Úr Ráma, vagy akár Krishna, aki a Bhagavad Gitát tanította, amihez szükség van tudásra és megértésre. But Lord Chaitanya and Nityananda introduced a process that is simply joyful, simply chant and dance. Az Úr Chaitanya és Nityananda egy olyan folyamatot vezettek be, ami egyszerűen örömteli, csak énekelj és táncolj. Therefore Lord Chandas requests everyone, Bhajo Bhajo Bhai Chaitanya Nitai. My dear brother, I request that you just worship Lord Chaitanya and Nityananda with firm conviction and faith. Ezért Lord Chandas úr mindenkit arra kér, kedves testvérem, kérlek, hogy csak imád az Úr Chaitanyát és Nityanandát szilárd meggyőződéssel és hittel. Don't think that this chanting and dancing will not lead to the desired goal. Nem gondolt, hogy ez az éneklés és táncolás nem fog elvezetni a vágyott célhoz. It will. El fog. It is the assurance of Lord Chaitanya Mahaprabhu that one will get all perfection by this process. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu garantálja, hogy az ember minden tökéletességet el fog élni ezáltal a folyamat által. Therefore one must chant with firm faith and conviction, Vishvasa Kori. Ezért az embernek szilárd hittel és meggyőződéssel kell énekelnie. But what is the process? De mi a folyamat? The process is Vishaya Charya Se Rase Majya. A folyamat a Vishaya Charya Se Rase Majya. If one wants to be Krishna conscious by this process, one has to give up his engagement in sense gratification. Ha valaki Krishna tudatosra akar válni a folyamat segítségével, fel kell adni az érzékkielégítést. That is the only restriction. Ez az egyetlen korlátozás. We'll speak about this. Erről fogunk beszélni. If one gives up sense gratification, it is sure that he will reach the desired goal. Ha az ember feladja az érzékkielégítést, bizonyos, hogy el fogja érni a vágyott célt. Mukhe bolo hari hari. One simply has to chant Hare Krishna, Hare Hare, without any motive of sense gratification. Az embernek egyszerűen csak énekelnie kell, hogy Hare Krishna, Hare Hare, az érzékkielégítésre való bármilyen vágy nélkül. Deko ore bai tribhuvaninai. Chandas Thakur says, my dear brother, you just try and examine this. Chandas Thakur azt mondja, kedves testvérem, próbáld meg megvizsgálni ezt. Within the three worlds, there is no one like Lord Chaitanya or Lord Nityananda, because their merciful qualities are so great that they make even birds and beasts cry, what to speak of human beings. A három világban senki sem olyan, mint az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda, mert az ő kegyes tulajdonságai annyira csodálatosak, hogy azoktól még a madarak és a vadállatok is sírva fakadnak, az emberi lényekről nem is beszélve. Actually, when Lord Chaitanya passed through the forest known as Jarakanda, the tigers, elephants, snakes, deer, and all other animals joined him in chanting Hare Krishna. Igazából, amikor az Úr Chaitanya keresztül ment a Jarikanda erdőn, tigrisek, elefántok, kígyók, őzek és minden más állat csatlakozott hozzá a Hare Krishna éneklésében. It is so nice that anyone can join. Olyan csodálatos, hogy bárki csatlakozhat. Even the animals can join, what to speak of human beings. Még az állatok is csatlakozhatnak, az emberi lényekről nem is beszélve. Of course, it is not possible for ordinary men to induce animals to chant. Persze közönséges emberek nem tudnak rávenni állatokat az éneklésre. But if Chaitanya Mahaprabhu could inspire animals to chant,
at least we can encourage human beings to adopt this path of Hare Krishna mantra chanting. De ha Chaitanya Mahaprabhu tudta inspirálni az állatokat az éneklésre, akkor mi legalább bátorítsuk az embereket, hogy fogadják el a Hare Krishna mantra éneklését. So nice that even the most stone-hearted man will be melted. Olyan szép, hogy még a legkőszívűbb ember is el fog olvadni. Pashana means stone. Pashana követ jelent. So nice that even stone will melt. Olyan szép, hogy még a kő is megolvad. But Lochandas Thakur regrets that he is entrapped by sense gratification. De Lochandas Thakur kesereg, mert az érzékkielégítés csapdájában van. He addresses himself. My dear mind, you are entrapped in this sense gratification process and you have no attraction for chanting Hare Krishna. Megszólítja magát. Kedves elmém, az érzékkielégítés folyamatának csapdájába estél, és nem vonzódsz a Hare Krishna énekléséhez. Since you have no attraction for the lotus feet of Lord Chaitanya and Lord Nityananda, what can I say? Mivel nem vonzódsz az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda lótuszlábához, mit mondhatnék? I can simply think of my misfortune. Csak a szerencsétlenségemre tudok gondolni. Yamaraj, the superintendent of death, is punishing me by not allowing me to be attracted by this movement. Yamaraj, a halálfelügyelője megbüntet azáltal, hogy nem engedi, hogy vonzódjak ehhez a mozgalomhoz. So I'm going to speak a little bit about Srila Prabhupada's commentary. Egy kicsit beszélni fogok Srila Prabhupád magyarázatáról. But I wanted to read one more very short thing De to még share egy with you. másik nagyon rövid dolgot el akartam olvasni, megosztani veletek. This is my own songbook. I compiled the things that I've little bits of nectar related to the bhajans. Ez a saját dalos könyvem, ahol összegyűjtöttem mindenféle kis nektárokat, amik a bhajanokhoz kapcsolódnak. And this is a Prabhupada's diary entry on February 3rd, 1966. 1966. február 19-én Prabhupád naplójából egy bejegyzés. Srila Prabhupada, as we know, used to keep a diary, and he would enter everything in his diary every day, beginning on the Jaladuta, and then also when he arrived in America. He had a diary. Tudjuk, hogy Srila Prabhupád, amikor elindult a Jaladutával és megérkezett Amerikába, akkor egy naplót vezetett, amiben minden nap feljegyzéseket készített. And in fact, I told this story once before that one time I used to visit the archives in America regularly. Már meséltem egyszer ezt a történetet, hogy volt egy időszak, amikor rendszeresen ellátogattam Amerikában megnézni az archívumokat. And whenever I would go there, I'd always ask the archives people, have any new nectar? És mindig kérdeztem tőlük, hogy van-e valami új nektár. And the devotee, who at the time, his name was Ranjit Prabhu, was in charge, he said, just so happens I have something here. És akkor egyszer egy Ranjit Prabhu nevű bakta, aki ott volt, mondta, hogy na most igazából van itt valami. And he reached into a drawer and he pulled out Prabhupada's diary. Benyúlt egy fiókba és elővette Prabhupád naplóját. He said, Bali Mardan, Prabhu just gave this to me last week. You're the first person I'm showing it to you. Ezt múlt héten kaptam Bali Mardan Prabhutól, te vagy az első ember, akinek megmutatom. This devotee, Bali Mardan, was Prabhupada's secretary for a while. Somehow he had Prabhupada's diary and he kept it for many years and didn't tell anybody. Bali Mardan Prabhupád titkára volt egy ideig, és nála volt ez a napló, és megtartotta, nem beszélt róla senkinek. And finally he realized, I better not keep this any longer if devotees find out. Something might happen to me. Aztán végül mondta, hogy hát lehet, hogy jobb, ha ezt nem tartom meg magamnak, mert ha a bakták megtudják, akkor lehet, hogy valami történik velem. And he was also could see that there was an archives that was archiving all of Srila Prabhupada's, everything about Srila Prabhupada, so he trusted to give it to them. És látta azt is, hogy van egy archívum, ahol mindent megőriznek, ami Srila Prabhupáddal kapcsolatos, úgyhogy nekik adta. So he pulled out this diary and he said, Maharaj, here, look at it, take it, you can go look at it if you want. Elővette ezt a naplót, és akkor oda tette elé, mondta, hogy Maharaj, itt van, megnézheted, ha szeretnél. So you can imagine holding this diary, Prabhupada. Képzelhetitek, milyen volt a kezemben tartani Prabhupád naplóját. So I started flipping through the pages. Elkezdtem lapozgatni. And somehow Krishna immediately brought me to this diary entry. És valahogy Krishna rögtön ehhez a napló bejegyzéshez vitt. And when I read it, I just started crying. És amikor elolvastam, csak elkezdtem sírni. It was like classic Prabhupada. Ez ilyen klasszikus Prabhupád volt. So many things that for me, like
are classic Prabhupada. Olyan sok dolog van, ami számomra klasszikus Prabhupada. His compassion, Könyörületessége. Definitely his compassion, most profound. Egyértelműen a könyörületessége, ami annyira mély. But his conviction. És a meggyőződése. Just like he's talking about in this bhajan, that one has to have, the process works as long as there's conviction. Mint ahogy a bhajanban is mondja, hogy a folyamat működik, amikor ott van ez a meggyőződés. He says that don't think that by taking shelter of the lotus feet of Lord Nityananda that you won't achieve all perfection of life. Azt mondja, hogy ne gondold, hogy ha menedéket veszel az Úr Chaitanya lótusz lábánál, akkor nem éred el az élet tökéletességét. He says, don't think that this chanting and dancing will not lead to the desired goal. It will. Ne gondold, hogy az éneklés és a táncolás nem fog eljutatni a vágyott célhoz, el fog. It is Lord Chaitanya's assurance that one will achieve this desired goal. Az Úr Chaitanya garantálja, hogy az ember el fogja érni a vágyott célt. Therefore one must chant with firm faith and conviction. Ezért szilárd meggyőződéssel és hittel kell énekelni. This is also, for me, classic Prabhupada's conviction. Nekem ez is klasszikus Prabhupada meggyőződése. And Prabhupada had written in his journal entry on this date, February 3rd, 1966, it was the day that Prabhupada had gone with the very early devotees to make a studio recording of the Hare Krishna mantra. 66. február 3-án készült ez a naplóbejegyzés, amikor Prabhupada elment a baktákkal egy stúdióba a Hare Krishna mantrát felénekelni, felvételt készíteni. And it was the very, very, very beginning. Ez igazából a kezdetekben van. And Prabhupada wrote in his journal entry, today there was a very nice demonstration of tape record Sankirtan by me. És akkor Prabhupada írja, hogy ma volt egy nagyon szép felvétel, vagy ilyen bemutatása az általam készített Hare Krishna éneklésre. It is all the grace of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ez mind Sri Chaitanya Mahaprabhu kegye. Srila Haridas Thakur said that the transcendental sound of Harinam would even purify the heart of birds and beasts. Srila Haridas Thakur azt mondta, hogy a Szent Névnek a transzcendentális hangvibrációja még a madarakat és az állatokat is meg fogja tisztítani. Today, this statement of Thakur Haridas is corroborated. A Haridas Thakurnak ez a kijelentése alá van támasztva. These Americans cannot understand even a word's meaning of the Sankirtan. Ezek az amerikai bakták még a Sankirtan szó jelentését is képtelenek megérteni. And yet they were so much attracted. Mégis annyira vonzódnak. It is all Sri Chaitanya Mahaprabhu's power. Ez mind Sri Chaitanya Mahaprabhu hatalma. There is no credit for me. Engem nem illet semmilyen érdem. So precious. Olyan értékes. Prabhupada wrote that in his diary that day. Ezt írta Prabhupada naplójában, miután elment. So today, the statement of Haridas Thakur has been corroborated. Ma Srila Prabhupada, Haridas Thakur kijelentése meg van erősítve. That this Harinam will purify the hearts of birds and beasts. Hogy ez a Harinám meg fogja tisztítani még a madarak és a vadállatok szívét is. Prabhupada oftentimes would say that for devotees, for people who don't know about the actual process of self-realization, Prabhupada gyakran mondta, hogy azok az emberek, akik nem ismerik az önmegvalósítás folyamatát, and who cannot be attracted to the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda, és nem tudnak vonzódni az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda kegyéhez. he said they are compared to like Dvipada Pashu, Szóval, hogy őket a Dvipáda pasukhoz lehet hasonlítani. two-legged animals. Kétlábú állatok. So Prabhupada is saying today it has been corroborated. Prabhupada mondja, hogy meg van ez erősítve. That the mercy of Lord Chaitanya is so potent. Hogy az Úr Chaitanya kegye olyan erős. That these American people don't even understand the meaning of the Sankirtan. Hogy ezek az amerikaiak még nem is értik a Sankirtan jelentését. Yet they're so much attracted. Mégis annyira vonzódnak. Of course, this is the method that Prabhupada employed in distributing the holy name of the Lord. Persze ezt a folyamatot alkalmazta Prabhupada a Szent Név terjesztésében. He made it very attractive. Nagyon vonzóvá tette. And that was his method of distribution throughout his whole manifest presence in this world. És ez volt a módszere, amíg jelen volt ebben a világban.
Because Srila Prabhupada was Lord Chaitanya's ambassador, he understood Lord Chaitanya's purpose and his mission. Srila Prabhupada az Úr Chaitanya nagykövete volt, aki megértette az ő szándékát és misszióját. That Lord Chaitanya, as Prabhupada said, is Krishna himself, but he came again as a devotee to make the process attractive. Ahogy Prabhupada mondta, az Úr Chaitanya maga Krishna, de újra eljött azért, hogy a folyamatot vonzóvá tegye. Although Krishna's pastimes are very attractive, Bár Krishna kettelései nagyon vonzóak, most people do not even recognize who Krishna is. a legtöbben nem ismerik fel, hogy kicsoda Krishna. Prabhupada said very few could recognize Krishna during his manifest presence. Prabhupada mondta, hogy amikor Krishna jelen volt, akkor nagyon kevesen ismerték fel őt. When Krishna comes, he comes to attract the fallen conditioned souls and brings his entourage with him. Amikor Krishna eljön, akkor azért jön, hogy megmentse a feltételekhez kötött elesett lelkeket, és jön bele a kísérete. But as Prabhupada said, Krishna established a certain condition in order to obtain some attraction. De ahogy Prabhupada mondta, Krishna feltételeket szab, hogy vonzódni tudjunk. He said, first you have to surrender. Azt mondja, hogy először meg kell hódolnod. He said, but Lord Chaitanya's particular purpose for coming, appearing, was to take away that condition. Azt mondta, hogy az Úr Chaitanya eljövetelének a célja az volt, hogy ezt a feltételt eltörölje. And Lord Chaitanya actually made the first move. Az Úr Chaitanya tette az első lépést. Without any previous qualification on the part of anyone else. Anélkül, hogy bárki másnak bármilyen képesítése lett volna. He made the first move because he appeared to magnanimously give this type of love for Krishna that Krishna himself appeared to give. Ő tette az első lépést, mert azért jelent meg, hogy azt a fajta Krishna iránti szeretetet adja, amit Krishna jelent megadni. But he understood that if I'm going to be able to give it and awaken this love in the hearts of people, I have to make it attractive. De értette, hogy ha én oda akarom adni ezt a fajta szeretetet az embereknek, akkor ezt vonzóvá kell tennem. So how did Lord Chaitanya make it attractive? Hogyan tette az Úr Chaitanya vonzóvá? Lord Chaitanya made it attractive by tasting the mood of a devotee himself. Azáltal tette vonzóvá, hogy ő maga megízlelte a baktának hangulatát. This is what made his process so attractive. Ezt tette a folyamatát annyira vonzóvá. He didn't say, first surrender and then I'll let you in on something that's very attractive. Ez volt hogy meg kell először hódolni, és aztán mutatok neked valamit, ami nagyon vonzó. Nem mondta ezt. No, he displayed the example and qualities of a completely surrendered devotee. Ő teljesen meghódolt baktának a helyzetét mutatta be. In total humility. Teljes alázattal. Such complete, utter humility that was manifest in his character. Olyan teljes alázat nyilvánult meg a jellemében. And such a deep taste. És olyan mély ízt tapasztalt. That he awakened this taste to others simply by tasting it himself. Hogy felébresztette ezt az ízt másokban pusztán azáltal, hogy ő maga megízlelte. In fact, the other bhajan, which we won't have time to chant, A másik bhajan, amire most már nem lesz idő, which was the instructions for method of worshiping Lord Chaitanya, Yavite. ami utasítások arra, hogy hogyan kell imádni az Úr Chaitanyát. Bhaktivinoda Thakur explains that Lord Chaitanya awakened this sweet taste of chanting by tasting it himself. Bhaktivinoda Thakur magyarázza, hogy az Úr Chaitanya az édes ízt az éneklés iránt azáltal ébreszti fel, hogy ő maga is énekel. This is how he made it so attractive for others to see. Így tette olyan vonzóvá másoknak, hogy láthatták. And simply by seeing Lord Chaitanya relishing the sweet taste of his own names. És ahogy látták, hogy az Úr Chaitanya megízleli saját neveinek az édes ízét, When Lord Chaitanya would travel completely absorbed in his own names. amikor az Úr Chaitanya utazott, teljesen elmerült a saját neveiben. Not only did he awaken the sweet taste in any human being who saw him, És nem csak, hogy felébresztette ezt az édes ízt minden emberi lényben, aki látta őt, but even while he was traveling through the forest of Jharkhand, de amikor a Jharkhanda erdőre utazott, he awakened the sweet taste of the holy name even in the wild beasts. akkor a szent név édes ízét átadta még a vadállatoknak is. While walking through the forest of Jharkhanda, the
lions, the tigers, and the deer, and all the wild animals, simply upon seeing him. Még az oroszlánok, a tigrisek és az őzök is pusztán, amikor meglátták. Like once Lord Chaitanya, when he was walking through Charakanda, he saw a tiger lying on the path. He kicked the tiger with his foot. Amikor az Úr Chaitanya ment a Jarikanda erdőbe, akkor egyszer az úton feküdt egy tigris, és akkor az Úr Chaitanya a lábával megrúgta. And he looked at the tiger and said, "Chant Hare Krishna." Ránézett a tigrisre, és mondta neki, hogy énekeld a Hare Krishna. The tiger stood up and began chanting. A tigris felállt, és elkezdett énekelni. And then while Lord Chaitanya went down to the river to chant his Gayatri, take his bath, Az Úr Chaitanya elment a folyóhoz, hogy elmondja a Gayatrit, hogy megfürödjön. I heard a wild elephants came. Jött egy csorda vadelefánt. And when I heard a wild elephants come, generally you don't just stand there. És általában, amikor jön egy csorda vadelefánt, akkor nem átsorogszol. Lord Chaitanya just looked at them and splashed some water on them. Az Úr Chaitanya pedig rájuk nézett, és vizet spriccelt rájuk. And said, "Chant Hare Krishna." És mondta, hogy énekeljétek a Hare Krishnát. And the elephants would stand up and they would all chant. És az elefántok felálltak, és mindannyian extázisban énekeltek. Completely absorbed in the holy name. That was his method of distribution. Teljesen elmerültek a Szent Névben, ez volt a módszere osztani a nevet. And as he was walking through the forest of Jarakanda, completely absorbed in his own names, És hogy ment a Jarikanda erdőn keresztül, teljesen elmerülve a saját neveiben, then the deer would start following him. az őzek elkezdték követni őt. There's that wonderful picture right there. Ott van ez a csodálatos kép. Lord Chaitanya is standing with all the deer and he's quoting a verse Az Úr Chaitanyát körülveszik az őzek, és idézi ezt a verset about the deers in Vrindavan. Vrindában őzeiről. And then he's also quoting a verse that in Vrindavan there is no animosity whatsoever between wild animals. És azt a verset is idézi, ami azt mondja, hogy Vrindában nincs ellenségesség a különböző állatok között. So while the deer were following him, then the tiger were following the deer. Az őzek követték őt, a tigrisek pedig követték az őzeket. So the tigers generally have some reason for following deer. A tigriseknek általában van oka az őzeket követni. So all these deer were following Lord Chaitanya and the tigers were following behind and Lord Chaitanya turned to them. És ezek az őzek mind követték az Úr Chaitanyát, és a tigrisek meg követték őket, és az Úr Chaitanya feléjük fordult. He raised his hands and said, "Chant Hare Krishna." Felemelte a karjait, és mondta, hogy énekeljétek a Hare Krishnát. And then the tigers and the deers, both together, they would chant. És a tigrisek és az őzek együtt énekeltek. They would embrace each other. Megölelték egymást, And they started even kissing each other. és még meg is puszíták egymást. Such is the power of the holy name. Ilyen a Szent Név hatalma. Such is the power of Lord Chaitanya's method of distribution that even wild animals and beasts cry upon seeing his example. Úr Chaitanya terjeszti a szent nevet, hogy még a vadállatok is sírva fogadnak a példája láttán. So Prabhupada said this is not an ordinary thing to make animals chant and dance and cry. Prabhupada azt mondta, hogy nem egy közönséges dolog, hogy az állatokat rá tudja venni valaki, hogy énekeljenek és sírjanak. But at least we should try making the human beings. De mi legalább próbáljuk meg az embereket rávenni arra, hogy énekeljenek. And then he wrote his diary that yes, even Prabhupada was successful in making the animals chant and dance and attracted to his names. És akkor a naplójából látjuk Prabhupádnak, hogy ő is képes volt rávenni másokat arra, hogy énekeljék és leszendeljék és vonzódjanak hozzá. Prabhupada's method of distribution was making Krishna consciousness so attractive because he was so attractive. Prabhupád Attracted to it. terjesztette a Szent Nevet, az nagyon sokakat vonzott, azért amiatt, hogy Prabhupád maga is annyira vonzódott hozzá. That is the best method of making Krishna consciousness attractive. Ez a legjobb módszer ahhoz, hogy a Krishna tudatot vonzóvá tegyük. When the devotees are actually relishing this chanting and dancing, it is very pleasing to Lord Chaitanya. Amikor a bakták örömüket lelik az éneklésben és a táncolásban, akkor az Úr Chaitanya nagyon örül. And this becomes very attractive to others also who want to experience. És ez mások számára is nagyon vonzóvá válik, akik meg akarják tapasztalni. Therefore, Lord Chaitanya and Lord Nityananda are described to be the most merciful because they've given a process which is Kevala Ananda Kanda, simply joyful. Az Úr Chaitanyát és az Úr Nityanandát a legkegyesebbnek tartják, mert egy olyan folyamatot adtak, ami nagyon örömteli. Imagine just chanting and dancing and honoring Krishna Prasadam as a method for perfection, self-realization. Képzeljétek el, hogy az önmegvalósítás
tökéletesítésének a folyamata az, hogy egyszerűen csak énekelsz és táncolsz és praszádomat eszel. But he says, Bhaktivinoda Thakur says, Vishaya Charya Sela Se Majia Mukhe Bolo Hari Hari. De Niranjana Swami azt mondja, So if one wants to be Krishna conscious by this process, one has to give up his engagement in sense gratification. hogyha az ember Krishna tudatosra akar válni egy folyamat segítségével, akkor fel kell adni az érzékkielégítést. One simply has to chant Hare Krishna, Hare Hare without any motive. Minden motiváció nélkül énekelnie kell, hogy Hare Krishna, Hare Hare. So Srila Prabhupada and Bhaktivinoda Thakur together are explaining what does it mean to give up sense gratification. Sri Prabhupada és Niranjana Swami is magyarázzák, hogy mit jelent feladni az érzékkielégítést. Because as Prabhupada said in his commentary, this is the only condition. Mert ahogy Prabhupada magyarázatban mondta, ez az egyetlen feltétel. And he says that, wait a minute. That is the only restriction. Azt mondja, hogy ez az egyetlen korlátozás. You have to give up sense gratification. Fel kell adni az érzékkielégítést. Such a small thing, isn't it? Kis dolog, ugye? If you just give up sense gratification, then the process works. Ha csak feladod az érzékkielégítést, működik a folyamat. But Prabhupada very, very clearly and very meticulously qualifies what does it mean to give up sense gratification. Prabhupada nagyon-nagyon világosan és nagyon-nagyon pontosan megmondja, hogy mit jelent feladni az érzékkielégítést. And he says, right in the translation, that he says one has to chant Hare Krishna without motive. Azt mondja, hogy az embernek énekelnie kell a Hare Krishnát motiváció nélkül. That's what it means to give up sense gratification. Ezt jelenti feladni az érzékkielégítést. That one should not chant Hare Krishna for to ask Krishna to fulfill my desires. Hogy ne azért énekeljük a Hare Krishnát, hogy közben kérleljük Krishnát, hogy teljesítse az én vágyamat. Prabhupada, excuse me, not Prabhupada, but Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur explains this. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur ezt magyarázza. When he describes how should one chant Hare Krishna, amikor arról beszél, hogy hogyan énekelje az ember a Hare Krishnát. he says pure devotees do not chant the Lord's name to counteract sinful reactions. Azt mondja, hogy a tiszta bakták nem azért éneklik a Szent nevet, hogy semlegesítsék a bűnös visszahatásokat. To accumulate piety. Hogy jámbor eredményt halmozzanak fel. To attain heavenly pleasures. Hogy elérjék a mennyei boldogságot. To mitigate famine. Hogy az éhínséget megsemmisítsék. Devastating epidemics. Vagy a pusztító járványt. Social unrest. Vagy a társadalmi nyugtalanságot. Disease. A betegséget. Civil strife. A társadalomban lévő kínlódást. Or to obtain wealth or an earthly kingdom. Vagy hogy vagyonra tegyenek szert, vagy evilági királyságra. Since the Lord is the supreme personality of Godhead, mivel az Úr az Istenség legfelsőbb személyisége, to ask Him to fulfill our wishes is to treat Him as our servant. Arra kérni őt, hogy a mi vágyainkat teljesítse, azt jelenti, hogy a szolgánknak tekintjük őt. This is an offense. Ez egy sértés. Therefore, calling the Lord's names for any reason other than to attain His devotional service is useless. Tehát, hogyha a Szent nevet énekeljük bármilyen más okból, mint hogy odaadó szolgálatot végezhessünk, haszontalan. Jesus Christ told us not to take the Lord's name in vain. Jézus Krisztus mondta, hogy ne vegyük hiába a szánkra az Úr nevét. However, this does not mean we do not need to always chant the Lord's names. Ez azonban nem jelenti azt, hogy ne énekeljük állandóan az Úr neveit. While sleeping, alvás közben, awake, ébren, eating, evés közben, or enjoying happiness. vagy miközben boldogságot tapasztalunk. To chant the Lord's name, begging for His service is not a useless activity. Az Úr nevét énekelni, hogy könyörögünk az ő szolgálatáért, nem egy haszontalan tevékenység. It is our only duty. Ez az egyetlen kötelességünk. But to make a show of chanting for some other purpose, de hogyha csak úgy csinálunk, mint hogyha énekelnénk valami más céllal, in other words, to fulfill our own desires is useless. Vagyis azért, hogy a saját vágyainkat teljesítsük be, az haszontalan. We should not take to the chanting of the Lord's names uselessly. Ne énekeljük az Úr szent neveit haszontalanul. We should not chant to attain religiosity.
Ne énekeljük azért, hogy vallásossá váljunk, economic development, hogy gazdasági fejlődésre tegyünk szert, sense gratification, vagy érzékkielégítést kapjunk, alliteration. vagy felszabadulást. Instead, we should always chant to attain the Lord's service. Ehelyett mindig azért énekeljünk, hogy megkaphassuk az Úr szolgálatot. So this is what Prabhupada is saying here in his bhajan, what it means to give up sense gratification. Ezt mondja egy Prabhupád ebben a bhajanban, hogy mit jelent feladni az érzékkielégítést. If one chants for the Lord's service, Hogy az ember az Úr szolgálatáért rapázik, one is protected from all other ideas of sense gratification. akkor meg van védve az érzékkielégítés minden elképzelésétől. Automatically, all these other selfish purposes for chanting are eclipsed by chanting for the desire for service. Hogyha a szolgálatra való vággyal énekelünk, akkor megsemmisül minden egyéb dologra való vágyunk. This is what Vishvasakori means. Ezt jelenti a Vishvasakori. Vishvasakori means firm faith. Vishvasakori szilárd hitet jelent. That firm faith is that by chanting this way, I'll achieve perfection. A szilárd hit azt jelenti, hogy ha így módon énekelek, akkor el fogom érni a tökéletességet. Lord Chaitanya is instructed that while chanting the holy name of the Lord, Az Úr Chaitanya ezt tanította a Szentnév éneklése közben. that the devotee can achieve all perfection by cultivating the proper attitude of chanting. Hogy a bakta minden tökéletességet elérhet, hogyha megfelelő attitűddel énekel. He says that the devotee chants the holy name of the Lord in a completely humble state of mind. Azt mondja, hogy egy bakta egy teljes alázattal énekli az Úr nevét. He says that even if rebuked or chastised, a devotee will never try to avenge himself. Még ha meg is van szívbe egy bakta, sosem akar bosszút állni. Even if somebody does something to him, a devotee will never complain. Még hogyha valaki tesz is valamit egy bakta sohasem panaszkodik. He says that the devotee is just like more tolerant than the tree. Azt mondja, hogy egy bakta türelmesebb egy fánál. That if the tree is drying up, the tree never asks anyone for water. Amikor a fa szárad ki, sosem kér senkitől se vizet. And if someone comes and breaks the branches of the tree will never complain. És ha valaki jön és letöri a fa ágait, a fa sosem panaszkodik. He said that a devotee will not ask anyone for anything, but if somebody comes and gives him, he will accept and use it for his Krishna service. Azt mondja, hogy egy bakta sohasem kér senkitől semmit, de ha kap valamit, akkor ezt Krishna szolgálatában használja. And he constantly chants the holy name of the Lord. És állandóan énekli az Úr szent nevét. Says the devotee who chants in this way. Azt mondja, hogy az a bakta, aki így énekel, He said this devotional behavior, when it's chanted, the Hare Krishna mantra is chanted in this way, it solidly maintains one's devotional service. hogyha így énekli az ember a Hare Krishna mantrát, akkor szilárdan fenntartja az odaadó szolgálatát. These are Lord Chaitanya's words. Ezek az Úr Chaitanya szavai. He spoke them, and they're written in Chaitanya Charitamrita. Ő mondta ezeket, és le vannak írva a Chaitanya And he Charitamritában. says, therefore, one should take the verse Trinadapi Sunichana and should string it on the thread of the holy name of the Lord and wear it around one's neck for constant remembrance. Azt mondja, hogy az ember fogja ezt a Trinadapi Sunichana slókát, fűzze fel a Szentnév füzérére, és viselje a nyakában mindig. That the tree will never, even if it's drying up, it won't ask for water. A fa még ha kiszárad, akkor se kér vizet. So in the same way, the devotee never asks the Lord anything for himself, for his own enjoyment. Ugyanígy egy bakta soha nem kér semmit a saját maga számára, a saját élvezete érdekében. He doesn't ask the Lord to serve himself. This is offensive mentality. Nem kéri az Urat, hogy szolgálja őt, ez egy sértő mentalitás. He says when a devotee chants simply for one reason, for the desire for service. Azt mondta, hogy amikor egy bakta csapázik, akkor csak is a szolgálatra való vágyát fejezi ki. This is Vishvasakori. This is firm faith. Ez a Vishvasakori, a szilárd hit. This is the type of faith that is required actually to reap the full benefit of Lord Chaitanya's mercy. Erre a fajta hitre van szükség ahhoz, hogy az Úr Chaitanya kegyét teljes mértékben learathassuk. And it's to the degree that one has faith in this process, has faith in the mercy of Lord Chaitanya and Lord Nityananda, that one can achieve all perfection. És hogyha valakinek hite van ebben a folyamatban, és az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda kegyében, akkor minden tökéletességet elérhet. Lord Chaitanya, as Prabhupada said, Lord Chaitanya and Lord Nityananda came to give a very
joyful process. Ahogy Prabhupád mondta, az Úrcsítani és az Úrnityananda de egy nagyon örömteli folyamatot jöttek el. And they're saying, please, just take this, accept it, this is, have faith. És azt mondták, hogy itt van, csak fogadjátok el, legyen hitetek. Nothing else is required to achieve all perfection. Semmi másra nincs szükség ahhoz, hogy elérjük a teljes tökéletességet. All they ask is that you have faith. Csak annyit kér, hogy legyen hited. That even if I have so many bad qualities, Lehet, hogy annyi rossz tulajdonságom van. even if I have so many material desires, Lehet, hogy annyira sok anyagi vágyam van. even if I have so many attachments in my heart, Lehet, hogy a szívem teli van annyi ragaszkodással. even if I still haven't manifested all good qualities of a Vaishnava, Lehet, hogy nem nyilvánítottam meg a Vaishnava összes jó tulajdonságát, but I have faith. de van hitem. I have faith that this name can bestow all benedictions. Hitem van abban, hogy ez a név, ez minden áldást meg tud adni. I have firm faith that if I simply go on chanting these names, everything will manifest. Szilárd hitem van abban, hogy csak folytatom ezeknek a neveknek az éneklését, minden meg fog And nyilvánulni. Bhaktivinoda Thakur explains that this is the qualification of a Vaishnava, És Bhaktivinoda Thakur magyarázza, hogy ez egy Vaishnava képesítése. that he places his faith, Shraddha Shakti Vishwas Kahida Shuvidaya, Krishna Bhakti Kali Sabakama Kritahaya. That Shraddha means firm faith, that simply by chanting Hare Krishna, Sada azt jelenti, hogy szilárd hit abban, hogy egyszerűen csak a Szentnév a Hare Krishna éneklésével, taking shelter of this process of devotional service, chanting Hare Krishna with this mood of chanting, ha menedéket veszünk az odaadó szolgálatnál, és énekeljük a Hare Krishnát ebben a hangulatban, then all secondary activities can be fulfilled. akkor minden másodlagos tevékenységet elérünk, hogy beteljesítünk. All my other duties can all be fulfilled simply by taking shelter and chanting. Minden más kötelességnek eleget teszünk, hogyha énekeljük a Szent Nevet. This type of shraddha, firm faith, vishvasakori, this is what's required for advancing. Erre a fajta sradára van szükség ahhoz, hogy fejlődjünk. So why did Srila Prabhupada, how did Srila Prabhupada make Krishna consciousness so attractive to others? Hogyan tette Srila Prabhupada Krishna tudatot olyan vonzóvá mások számára? How did he make Krishna consciousness so accessible to others? Hogyan tette olyan elérhetővé mások számára? Because of his firm faith. Mert neki szilárd hite volt. Even on the Jaladuta, after suffering 2 heart attacks, Még a Jalad után is, mivel elszenvedett 2 szívrohamot, right in the Boston harbor, he was writing, a bostoni kikötőben ott írta, I have no qualification, nincs képesítésem, but I have one thing. de van egy dolgom, I have faith in your names. van hitem a nevedben, That simply by chanting your name, everything can be fulfilled. és hogy pusztán a neveid éneklésével mindent el lehet érni. Now, that showed, that is how he awakened this sweet taste in others, because Krishna gave him taste, and he was able to awaken that taste in others. Megmutatta, hogy így tudta másokban felébreszteni az ízt a Szentnév iránt, hogy neki olyan nagy íze volt a Szentnév In énekléséhez. fact, this year we are having the 50th anniversary of Prabhupada's landing at Commonwealth Pier in Boston. Idén ünnepeljük az 50. évfordulóját annak, hogy Prabhupád megérkezett a Commonwealth kikötőbe Bostonban. 1965, 2015 is the 50th anniversary of Prabhupada put to Lotus Street at Commonwealth Pier. 2015, hogy Srila Prabhupád a Commonwealth kikötőbe tehát a partra lépett. We're having a big celebration, Nagy ünnepség lesz. special celebration this year to commemorate the 50th anniversary of Prabhupada's stepping on Western soil. Különleges ünnepség lesz annak örömére, hogy Srila Prabhupád a nyugat földjére lépett. And it was right there in the harbor while the boat was docked at Commonwealth Pier that Prabhupada wrote this Makaneva Rodama. És ott írta Srila Prabhupád a kikötőbe, amikor megérkezett ezt a Márkiri Bhagavata Dharmadal. He says, I understand that I have no qualification, but I have this faith in your name. Azt mondja, hogy nincsen képesítésem, de van hitem a nevedben. And you, Krishna, you can fulfill the purport of the word Bhakti Vedanta if you so desire. És te, Krishna, be tudod teljesíteni a Bhakti Vedanta jelentését, hogyha akarod. So he's teaching us the importance of firm faith. Tanítja nekünk a szilárd hit fontosságát. So that's what it means to give up sense gratification. Ezt jelenti feladni az érzéki elégítést. It means to chant Hare Krishna only for Krishna's service. Azt jelenti, hogy énekelni a Hare Krishnát csak is Krishna szolgálatára vágyva. And to have firm faith that by never giving up the chanting of Hare Krishna, even an impure heart
like lion can become purified. És hogy szilárd hitünk van abban, hogy ezzel a folyamattal egy olyan tisztátalan szív is, mint a miénk, meg tud tisztulni. And this is how Lord Chaitanya and Lord Nityananda made the process of self-realization so easy in this age. Az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda így módon tették az önmegvalósítás folyamatát olyan könnyűvé ebben a korban. Because not only did they say take, but not only did they say take this name, Mert hogy nem csak azt mondták, hogy fogadjátok el ezt, but they taught by their example. hanem a példájukkal tanítottak. If Lord Chaitanya said, if I don't teach by my example, how will these people ever take this up? Az Úr Chaitanya azt mondta, hogy hát ha nem tanítom a példámmal, akkor hogyan fogják ezek az emberek He said, elfogadni? I have to come, I have to teach by example. Jönnöm kell, a példámmal kell tanítanom. Because if one teaches without example, who will follow? Hogyha az ember példamutatás nélkül tanít, ki fogja követni? Yad yada charati shrestha tatadiveta rojana sayapamana gute lokastat anavartate. Lord Chaitanya was quoting Krishna that whatever acts a great man performs and common men will follow in his footsteps. Az Úr Chaitanya Krishnát idézte, aki azt mondja, hogy bármit is csinál, egy nagy személyiség, a közönséges emberek a nyomdokába lépnek. And whatever standards he sets by his exemplary acts, all the world pursues. És bármilyen példát is mutasson, az egész világ követni fogja. So Srila Prabhupada, as Lord Chaitanya's ambassador, came to continue this method of distribution. Srila Prabhupada az Úr Chaitanya nagyköveteként eljött, hogy folytassa a személy osztását. And we should follow in his footsteps. És nekünk követnünk kell az ő lábnyomait. Simply have firm faith Csak legyen erősítünk. that chanting and dancing and worshipping Lord Chaitanya and hearing of their wonderful pastimes will give us all perfection in life. Az énekléssel és a táncolással, és hogyha hallunk az ő csodálatos, az Úr Chaitanya csodálatos cselekedeteivel, az el fog juttatni minket az élet So tökéletességébe. today you are observing the wonderful appearance of Nitai Vijaya-Gauranga into your lives. Ma azt ünnepeljük, hogy Nitai Vijaya-Gauranga megjelent az életetekben. For those of you who were here when they were installed, then certainly you can understand the significance of today's event. Itt voltak a beavatáskor, azok bizonyára értik ennek a jelentőségét. And for those who weren't here and came later, És akik nem voltak itt, hanem később jöttek, then you can also appreciate the importance of this event by associating with those devotees who understand its significance. Ti pedig meg tudjátok érteni ennek az eseménynek a jelentőségét azáltal, hogy társulhatok azokkal, akik itt voltak akkor. So I'm supposed to stop at 10:30, so I think I should stop. Az volt a kérés, hogy 10:30-kor álljak meg, úgyhogy azt hiszem, hogy meg kellene állni. Any questions? Kérdés. Can we know anything more about the diary of Srila Prabhupada? Will this ever be available to the room? It is available. Már most is elérhető. It's in the database. Benne van a database-ben. It's there. And the book was made also. És egy könyv is készült belőle. They photocopied all the pages and made a book out of it. Lefénymásolták az összes oldalt, és egy könyvet készítettek belőle. And EBT has it. So A BBT-nek megvan, árulják. there's some other entries in this. A lot of entries Prabhupada put in just like how much the expenditure for the day. Sokszor csak azt írta fel Prabhupád, hogy aznap mennyit költött. Even 10 cents we put it in his diary. Még a 10 centet is felírta a It's all there, napjába. anything, everything. Minden ott van. Put all of it in his diary. Minden benne van a naplójában. But there are other jewels there too. De vannak más kincsek is. That was the first jewel that caught my eye. De ez volt az első, ami megragadta a figyelmemet, amikor kinyitottam. In fact, as soon as I read it, I immediately went into the other room. I said, "Did you read this? Did you read this?" És amit elolvastam, szaladtam oda a baktához, és kérdeztem, hogy te olvastad ezt, te olvastad And ezt? I saw the door, and he said, "Well, I looked through, but I haven't read the whole thing yet." I said, "Look, yes, read this." Mondtam, hogy hát részegettem, de még nem olvastam végig, és akkor mondtam, hogy ezt nézd meg, ezt nézd meg. And then I read that entry. Elolvastam neki ezt a bejegyzést.
And I copied it actually on a piece of paper. Kimásoltam magamnak egy lapra. I still have it in my wallet, actually. Mindig benne van a I take it pénztáncban. with me everywhere. Visszapakom van mindenhol. Alright. Jai Sri Dayal, Nitai Vijaya-Gauranga. Samaveda Bhakta Vrinda. Niranjana Swami Maharaj.